Főhős, a film főhőse, karba kapja a szép Mila Jovovicsot, beviszi középre. Nem történik semmi. Látta valaki a filmet? Hát kérdezzem meg. Jó. És akkor mondja a földön kívüli küldött, a szép színésznő, meg is értemli az emberiség, hogy elpusztuljon. Mert nem becsülte meg ezt a földet. Ezt egy gyönyörű földet. És akkor Bruce Willis elkezdi magyarázni, hogy vannak itt azért szép dolgok, jó, és micsoda. És ez a férfi főhős egy hiú ember, de végül nagy, de ezen kibukik belőle, hát a szerelem. És az mi? Kérdezi a nő. És nagy nehezen ráveszi magát a főhős, hogy megcsókolja a nőt. És abban abban a pillanatban megáll a halálbolygó. Nézz a kamerámba. Megáll a halálbolygó, és túlél az emberiség. És megvan az ötödik elem, a szerelem. Csak ez nem amore, nem liebe, nem love, nem jubó, hanem a szerelem. Ezt kéne megérteni az idegen ajkúaknak is, hogy a magyar nyelvbe bele van kódolva a világrend. És hiába lőtték a katonaság részéről bele a halálbolygóba a különféle rakétákat, az csak nőtt-nőtt, agresszióval, agresszióval válaszolt. De a szeretetnél meghalt. József Attilát idézem, egy versora. A szerelem az örök élet. Tessék ellenőrizni. Ott van József Attila költészetében. És itt kell Balogh Sándorra utalnom, a kiváló Amerikában élő magyar tudósról, az új világparadigma megalkotójára kell utalnom, aki egyetlen művet írt magyarul, Einstein tér per mező kérdésének megoldása, egy új világkép alapjai. Ugyanerről szól. Elveszítette az emberiség az anyagi javak után a erőszakos vágyakozásában és cselekvésében az élet lényegét. Szerelem. A közösség egymást segítése. És ez a korona arról szól. És ezt kell megérteni mindenkinek. És kifejti Balogh Sándor, most ugrok nagyokat benne a művében, hogy az ő Isten fogalma tudomány-filozófiai konklúzió, amely nélkül a világ megmagyarázhatatlan, Einstein se tudta megmagyarázni. Én teszem hozzá, de minden vallás ez alá tartozik, mint ahogy a régi jövendőmondók mondták, hogy jön majd a tudásnak egy olyan korszaka, hogy a tudás lesz az emberiség általános vallása. Egy kiváló magyar koponya ezt megalkotta. Balogh Sándor. És azt írja, vulgárisan fogalmazok, hogy az Isten széltébe, hosszába, fölfelé, lefelé, jobbra, balra, minden irányba és időben végtelen. Teremtménye az ember, szintén végtelen, de csak időben. Hoppá! És ha elkezd itt bárki ebből a társaságból utána kotorni a YouTube-on, ahonnan Melinda Kalmár videóját, ami csak az örökké valóság címet viselte, kétszer is leszették. Most sincs ott. De rajtam van Varga Csaba 26,5 perces ragyogó nyilatkozása, lesz-e új világ? Ez az egyik cím a három rövid kérdésből, ahol kifejti, hogy abban a kozmikus változó korban élünk, amikor történelmileg pillanatnyi idő alatt megváltozhat az egész világunk, átlényegül az emberi lét, ez az, amiről Hanvas Béla 60 évvel ezelőtt, 1962-ben mondta, hogy az emberiség 60 év múlva, ez volt tavaly, két részre fog válni, a tudatos társadalom, Juhász Zoli
ugye ragyogó emberünk, ugye ez a neve a társaságnak, Tudatos Társadalom, a televízió műsorjét is ilyen címszólat, most Nexus TV címszólat adja. A tudatosság a lényeg, és lesz a magyar és egyéb társadalmaknak tudatos rész a királyén, hogy nem a nadrágom, meg a mikrofon, meg a lámpák, nem az anyagi javak számítanak, hanem a lélek gazdagsága. Én nagyon keveset tudok dicsérő szót mondani amerikai tudósokról, a világ egyik legmanipuláltabb nyelvét beszélik, és hogy ezzel az igencsak furcsa nyelvvel, nem akarok szigorúbb szavakat használni, mégis ragyogó tudományos eredményeket tudtak elérni, a hátteret többnyire ismerik ebbe a társaságba, az nagyon fontos a mi szempontunkból, mert kiderítették, hogy a boldogsághormon, ők endorfinnak hívják, az az emberi kapcsolatok minőségéből fakad. Akkor termelődik a legtöbb boldogsághormon. Magyarán konkretizálom. Nem az, hogy a nem létező nagybácsim elküldte a Csepeli szabadkikötőbe a 10 új Rolls-Royce-ot, és milyen boldog vagyok most, nem. Hanem embertől emberig. Ide kell visszatérnünk, és legyen elég ez ennyi. Jó, köszönöm a figyelmet. Különösen azért, mert itt van a nyakunkon a háború egyébként, úgyhogy nagyon fontos lenne, hogyha a boldogság az úgy jelenne meg legelőször is, hogy nemzetté szerveződünk, mert amint látjuk, a pártok azok nem képesek ezt az országot abba az irányba vinni, amely irányba nem csak hogy a boldogság, hanem a semlegesség van. Ugye ne felejtjük el, hogy 1956 egyik fő célkitűzése az volt, hogy legyen az ország semleges. És úgy tűnik számomra, hogy mi nagyon nem vagyunk semlegesek, bár ugye a kormányunk, hála Istennek, a háborút elkívánja kerülni, az más kérdés, hogy lesz-e erre lehetőség, hogy elkerüljük. De hát a vármegyei autonómia kapcsán gyűltünk mi össze, és ugye először is sok kérdés felmerült, hogy mi is az a vármegyei autonómia. Az elején még ilyen baráti beszélgetés formájában pár gondolatot elmondtam erről. Azt hiszem, hogy a kedves nézők talán erre a legkíváncsiabbak, ugye? Mit akar a vármegyei autonómia? Valójában az önkormányzatiságot takarná, de hát az, amit ma önkormányzatiságnak neveznek, az egy kiüresített, és a pártok által, hogy úgy mondjam, a saját érdekeik érvényesítésének az egyik terepe, az a választási rendszer, ahol megválasztják a vármegyei közgyűlést. Valamikor a vármegyei közgyűlés egy olyan szerv volt, amely nem csak hogy hatással tudott lenni a vármegye életére, hanem minden szempontból a vármegye javát szolgálta. Ezt ma a közgyűlésről nem mondhatjuk el, hiszen ugye látjuk, nap mint nap történnek ilyen dolgok, hogy földet adnak el, olyan cégeket fogadnak be, például Debrecen befogadta ugye ezt a kínai akkumulátorgyártó céget, és ilyenkor a kormány természetesen azt mondja, hogy mi valami soros pénzen tartott árulók vagyunk, akik nem akarjuk az ország javát. Mi nem elsősorban az akkumulátorgyár ellen vagyunk, bár bevallom őszintén, én nem kívánok olyan országba élni, amely akkumulátor nagyhatalom, hiszen az akkumulátor előállítása hihetetlenül szennyező annak ellenére, hogy azt állítják, hogy ez nem így van. De akkor mi is az én legnagyobb problémám? Az anyaföld. A jó minőségű anyaföld ipari területté nyilvánítása. Nagyon bízunk abba, hogy Csongrád Csanád vármegyében, miután mi komolyan vesszük, hogy létrehozunk egy vármegyei autonómiát,
és gondolom, hogy a vármegye lakossága ebben nagyon komolyan támogatni fog bennünket. Itt az apropó egyébként, hogy elmondjam, hogy lesz majd egy kis reklám, majd lehet, hogy éppen most fogja majd a Hungária Televízió ezt a kis pár gondolatos reklámot majd bevágni, és akkor utána természetesen az alispánunkat mindenképpen megszólítjuk, hogy mondja el, hogy eddig sikerült-e valamit elindítani, hogy ne a kisgyűlés alakuljon